Gyógytornás segít a gerinc problémákkal küzdőknek. Bihari Nékrac Erika szerint a rendszeres mozgás már heti két alkalommal is enyhíti a hátfájásos panaszokat. A felnőtt lakosság 80%-át érinti a gerinc valamilyen betegsége, de a fiatalok körében is egyre gyakoribb. Egy japán kutatás szerint az elhízott fiatal felnőttek körében 14-szer gyakoribb a hátfájás és a gerincet érintő betegségek kialakulásának az esélye, de nem csak ennek köszönhető a gyakorisága. Nagyon sok a fiatal derékfájós beteg, és ez mind a civilizációs ártalmakra vezethető vissza. Ugye egész nap ülnek a padban, az autóban, otthon is ülnek a számítógép előtt, a tévé előtt, tehát nagyon minimálisra lecsökken a fizikai aktivitás, és ezáltal a hátizmok megnyúlnak, a hasizmok elengednek, semmilyen tartása nincsen a törzsnek, és a porckorongokat teljes 140-150%-kal nyomódik hátrafelé. Tehát egy fiatal felnőttnek is, hiába fiatal, ugyanolyan sérülékeny a háta. A hátfájásból akár gerincsérv is kialakulhat. Ez a porckorong kopását jelenti, ez okozza azokat a fájdalmas, kellemetlen tüneteket, amely ezt a degeneratív betegséget jellemzi. A porckorong belső puha része elcsúszik és nyomja az idegeket. Az úszás és a különböző tornák csökkentik a fájdalmat és a degenerációt, valamint javítják a mozgást és a testtartást is. Az időbeni felismeréssel, tehát, hogy nem elkendőzzük a problémát, hanem minél hamarabb megpróbáljuk szakemberhez terelni azt az embert, beteget, és minél hamarabb az aktivitást ki kell alakítani. Tehát nem feltétlenül a futásra gondolok, de már hogyha valaki csak az úszást beépíti a mindennapjaiba, akkor rengeteget javított az egészsége és a gerince állapotán. Azoknak, akiknek már volt valamilyen műtéti beavatkozás a gerincbetegség miatt, nekik kiemelten javasolt a gyógytorna vagy a testmozgás heti legalább két alkalommal. A fokozatosság miatt azonban fontos a szakember segítsége.